egyedül járok, hidd el nekem. Tudom én, beszélj. Még egyet tudom. Van egy YouTube-ban nálad. Mi? Nem. Na, énekelsz? Már nem. Na. Egyet. Ha, egyet. Bye, lányok. Én ugyanúgy járok. Egyedül járok. Hidd el, kedvesem. Az aranygyűrűt fogom és leteszem, kedvesem. Te hidd el nekem, ez a nő kell nekem. Most jön a csap. Nézd. Fakad. Amen, amen. Ez jó gitár. Ez nagyon jó gitár. Tudod mit? Alap, az egy dal. Az is kapja. Bement az Emini, ennyit csinál. Oda nem különös gitár, az Emini basszos. Basszgitáros. Komolyan. Énekes volt és basszos. Nem hiszem el. Úgy a kedves Péter, hidd el nekem kell nekem, hidd el kedvesem, ének menjek kell. Hidd el nekem kell, mondod nekem, mert hogyan tudnék élni nélküled. Hát erről szól az élet, csak nincs két erősítő azok, amit kinyomja az. De hogy mondjam, hogy kell nekem, kedvesem, ta-na-na-na-na, én most neki kéne ezt kéne. Nem. Itt a ta-na-na-na-na, ta-na-na-na-na, ta-na-na-na-na-na, ta-na-na-na-na, ti-di-ti-di, hogyan tudnék élni nélküled? Hát erről van a szélet, bassz meg! Mit akarsz? Gitárosok, csúnyában lesz. Tudod, ki volt a legjobb? Gitár. Rágyó. Én nem. Látom, hogy nem. Én tudottam, hogy az én jó hangom van. Legították az együttest, mit csinálsz? Sokat függesztünk. Ez igaz? Több volt a függban, mint a gitárra.